Sziasztok, skacok! Ma Brawl Stars-ozni fogunk, de nem akárhogyan. Mivel egy szerencsekerék lesz, már megborzongok már most. Egy szerencsekerék lesz, ami eldönti a sorsomat. Mármint, hogy melyik brawlerre jöjjek. Úgy értem a sorsot. Úgyhogy kezdjünk is bele! Jó van, skacok, itt is vagyunk a szerencsekeréknél, és most fogok pörgetni. Kíváncsi vagyok rá, hogy mi lesz. Na nézzük. Valami jó legyen. Pont nincs meg. Ezt nem mondtam el, hogy olyan brawler is lehet, aki nekem nincs. Bye. Tehát simán lehet, hogy Byron, most komoly, ez a legrosszabb brawler. Jó, nekem megvan, de hát jól van. Oké. Itt is vagyunk a Brawl Stars-ba, beléptem, és azt mondta a kerék, hogy Byron kell választani. Várjál. Rarity. Úristen. Rarity. Byron. Félek. Jó, szerintem, hát Byron, de nem, showdown. Előre szólok, a menetet, amikor játszok, azt nem fogom kivágni. Talán majd 8 év múlva, vagy 3 év múlva, mindegy, az tojom is le. Mármint, hogy igen. Tehát a menetet azt nem Hú, de megijedtem. Tehát nem fogom kivágni a menetből az ilyen dolgokat, hogyha ez ilyen dolgokat, bocsánat, ha uncsi, ha nem, ezt nem fogom kivágni, mert fontos részlet. De te kis fenyőfejű! Úristenem! Fájdalmamban nem is tudok megszólalni. Annyira rossz brawlert kaptunk. Ja, amúgy az a cél, hogy elérjük az első helyet Byronnal, mindegy az, hogy mondjátok. Nem mérgez az ulti? Ja, amúgy én néha Star Power-nek fogom hívni, mert én úgy tudom, hogy a Star Power és nem ulti. De ti, hogyha nem tudom, kommenteltek, akkor nyugodtan írhatjátok, hogy ulti. De én úgy hívom, hogy Star Power. Hol van az a Sandro? Ja. Jó, mindegy. Eevee. Amúgy jó a skinem, nem? Írjátok le kommentbe, hogy jó a skinem, vagy rossz a skinem. Nekem például nagyon tetszik. Sőt, nekem ez volt a kedvenc skinem Byronra. És Legadropból kinyitottam. Jó, nem foglalkozok ezekkel. Itt hülyeskednek velem. Magasról toljam, hogy mit csinálnak. Jaj, hatól a Leontól félek. Tudtam. Ja, hogyha megvan Byronnal az első hely, ami mostanában nem nagyon lesz. Nem utogassál, mert oda megyek. Tehát ha meg lesz Byronnal az első hely, akkor jön a Curly Brawler. És itt 3 szint lesz. Ez ugye az első szint. Tehát ez ugye az első szint. 3 szint lesz. Byronnal meg kéne szereznünk az első helyet. De hogyha sokszor nem sikerül, akkor esküszöm, hogy választok inkább mást.
He goes so happy. Eszpeti. Milyen Szilágyi Péter? Vagy mi? Vagy magyar? Ja nem, az nem ez. Ilyen vagyok már. Kiégeti az idegemet. Hogyha nagyon sokáig próbálkozok, és nem fog sikerülni, akkor esküszöm kirégyelek, azt választok inkább egy új browsert. Jó, de most szerintem most össze fog jönni. Én ezt érzem. Én ezt érzem. Amúgy bocsánat, hogyha nem szólalok meg ilyenekkor, de próbálok figyelni a menetre, a menetrendre. Nem érdekel. Engem nem érdekel. Amúgy komolyan ennyit sevez? Ilyen keveset a Byronka. No, nem én voltam, nem én loptam. Ó, ez egész szép volt. De ez a farang. Mindjárt kivágom. Tényleg amúgy a farönköket miért hagyják ott? Kivágnak egy fát, miért kell ott hagyni a farönköt? Mi az jó a természetnek? A természet anya azt mondta, hogy jó, ott hagyd a fát, vagy a rönkét, vagy hát toljam is már le. Beszélni nem tudok. Nem utogassám el, oda is oda megyek, oda is oda. Bea. Ez a... amúgy nagyon várom, hogy Beát 30-asra tudjam újítani. Wow! Választok egyet, mert itt az örökké valóságig is csinálhatnám ezt Byronnal, és nem sikerülne. Bocsánat. Január, február, április, ja nem, március. Bom. Ho. Megjött a tél. Apropó. Hova lövöd? Ja. Jó, nem hibáztatom. Mert én bénább lettem volna. Ne legyél depi. Amúgy hallgassátok már meg ezt a számot. Pamkutya Happy. Az a címe. Vagy azt is írhatjátok, hogy ne legyél depi, mindegy az. Pamkutya és Happy. Ezt kell beírni. Na, még nyerhetünk is. Akkor jön a kövi brawler. Akit már nagyon várok. Ti menjetek arra. Hívnak új menetre, de nem. Most nem megyek, bocsika, vidibe van. Nem akarom húzni itt a nézők idejét. Ezt még összegyűjtöm. Na, egy gyors vágás, és itt is. Kacok, itt is vagyunk a második körbe. Amúgy jól eldöntöttem. Igazából iratkozz fel. Jó van, nem hülyéskedek. Oké. Nézzük csak, mit ír ez? Sub. Ja, mint subscribe. Hát akkor nyomjátok már meg azt a feliratkozás gombot. Úgy komolyan, tehát tudjátok. Amúgy nem resszük rá a nézőket erre. Nem szabad. Ez egy csúnya dolog. De azért aki akar, az megnyomhatja. Na nézzük. Úgy látszik Mystic. GG!
Úgy utállak. Jó, mindjárt itt vagyok. Hát Byronnak az ideje, hogy is mondjam, lejárt. Úgyhogy most jöhet. GG. Úgy utálom amúgy a rohadt kép. Már mint úgy akartam én ezt mondani, hogy igen, tudjátok. De GG-t viszont próbálba kéne vinni. Jaj, nem már, figyelek. Itt már vannak novakristályok. Amúgy ez easy lesz, tehát hogy a Brawl az egyik legkönnyebb. Lehet, hogy nem mondtam, de nekem a Brawl a kedvenc pályám. Ez a legkönnyebb game. Jó, így szépen töltjük. Oh. Csak hogy tudjátok, hogy megpofoztam egy picikét amúgy az arcocskámat. Amúgy nem, ez csúnya dolog, és ezt is se csináljátok. Attól még, hogy valamit elrontotok, attól még nem kell. Mindenki hibázik, mindenki emberből van. Kivéve aki nem. Én legalábbis emberből vagyok. Úgyhogy hibázhatok. Nem ára be, ha az enyém, te kis hülye. Jó. Ütöm, lövöm, csinálom, nem tudom. Gyere, mi van, kekeckes, mazsula. Zéta Kevin. Oké, ügyes vagy, nyomom neki egy vizet, egy I love you. Mi van? Micsoda? Okés, nekem ez jó. Amúgy nem jó, de jó azért. Dores. Mi ez, valami orosz? Doroszenko? Vagy Doresko? Vagy nem tudom. Jó van. Domi. Vagy... Ja, Romi. Hún. Jó, egy hún gyerek. Vagy lehet, hogy felnőtt. Mi a fenyő? Hú. De bagoly. Hú. De... Azaz, csináld már, Melody! Hú, de utálom az ilyeneket, akik ott állnak a kapuba, azt nem csinálnak semmit. Gyűlölöm. Tappant, hold. Jó, meg volt ez is. Jön a kövi? Jó, itt van a videó csúcspontja, amikor is az utcsó brawlert fogom kipörgetni. Nézzük is, nem húzom tovább a szót. Pörög a kis, nem arra a kisre gondolok, tudjátok? Nem arra. De amúgy ez nem is olyan rossz brawler. Jó van, egy perc. Itt is vagyok egy Jack Kentosszal, az élő, mozgó, négylábú, ja, csak kétlábú Jackie-vel, amit ma mindjárt magamra húzok. De amúgy is fázok. Jackie. Kéne egy Jackie. Adsz Jackie. Jó van, elég az ilyen poénokból. Megy a menet. Jól van. Amúgy nyugodtan írjátok meg, hogyha idegesítő vagyok, vagy idegesítő a hangom, vagy idegesítő akármin, vagy idegesítő, hogy itt vagyok egyáltalán, mert lehet, hogy tudok rajta segíteni. Lehet. Ha nem, akkor meg megszívszátok. Nem tudok más mondani. Azért ahhoz lesz nekem is egy-két szava. Szavanna. Ne izéljél, mert meggyíkollak. Aha, lőjél, megdög lesz úgyis kis. Izé. Na, most akkor ki a béna? Amúgy, hogyha ti kilőttök valamit, én azt újra javítom. Úgyhogy amúgy... Mi a fenyő?
Hát ez bagos. Ha láttátok, 16 000-et sebeztem. Ez mekkora bug volt már. Ja, mert ugye az ébit lerakta a izét, belement a Jujuba, lerakta a petjét, de az ugye egyben adja a damage-et is, hogy többet tudsz damage-elni. Aha. Jó, most kacok, amúgy ennyi is lett volna ez a mai videó. Nem tudom. Majd jövök. Nem tudom, talán jövő héten. Ja. Ruffs vagy Buster. Ha nem választotok, akkor én választok. Én választok. Mert a loot azért nem szeretném, mert az egy lootos loot. Úgyhogy most bebagoltatjuk a gémet. Jó, várjál. Pec, kimehetsz, hónap után bejöhet, nára, cine, gére, ugorj, cica, az egérre, fuss. Jött egy benne ült egy vén kampó. Megcsongeti nem szabad, mert a kutya betra. Ha, leverezzük nap. Rá van írva nagy betűkkel, hogy te szamár vagy. Nem is te, hanem te. Buster. Úgyhogy pörög is a Buster, de szépen pörög. Hát jó, szép napunk volt ma. Esett az eső szépen, de szép volt minden, mert én is szép vagyok. Na, a lényeg, szép napot mindenkinek, aki beteg, az legyen egészséges. Császtok!